Mert az Istennek beszéde élő és ható, és élesebb minden kétérű fegyvernél. Nyisd meg a szíved és az elméd, és ragadd meg a prófétai szót. János Evangélium a második rész első versétől olvasjuk az igét, és fogok még a démonüzésről is beszélni, ne féljetek. Harmadnapon mennyegző lőn a galileai Kánában, és ott volt Jézus anyja. Ennek az üzenetnek azt az időzítést lehet adni, még nem jött el az én időm. Várjuk meg az Úr időzítését, ez a lényeg. Azt mondja, harmadnapon mennyegző lőn a galileai Kánában, és ott volt Jézus anyja. Azaz Szűz Mária, aki már egyébként akkor nem volt szűz, mert megszülte Jézus, de voltak Jézusnak testvérei. Tudjátok, hogy Jézusnak voltak testvérei? Honnan tudjuk ezt? Kik voltak Jézus testvérei? Jakab, Józsi, Júdás, és voltak lánytestvérei is. Tehát Jézus Krisztusnak voltak édes testvérei. Tehát Mária szült Jézus Krisztus után még testvéreket. Ki is lehet vetíteni. Azt mondja, és Jézus is meghívaték, és az ő tanítványaival együtt hova? A mennyegzőbe. És elfogyott a bor. Micsoda? Mennyegzőbe volt bor. Ebben a mennyegzőbe volt bor, és azt olvashatjuk, hogy, de ez a bor egyébként nem édes bor volt, tehát nem ilyen nagyon erős szesztartalmú borok voltak általában, de jó minőségű bor volt. Nagyon sokszor a víz helyett is bort ittak. Most is van ilyen szabad bor. Ki volt már szabad bor közületek? Elfogyott a bor, és az csak pár százalékos borok ezek, tehát azt lehet inni. Elfogyott a bor, és Jézus anyja odament Jézushoz, és mit mondott Jézusnak? Nincs boruk. Mintha Jézusnak lett volna felelőssége a borról gondoskodni. És mit mondott erre Jézus? Ez egy fizikális szükséglet volt. A bor egyébként az örömöt jelképezi a Bibliába. Tehát az édesbor meg a részegséget. Azt mondja, ezek édesbortól részegettek meg. Tehát a részegség az édesbortól, azaz a ilyen likőröktől, pálinkóláktól, ezektől volt. A normál bortól általában az gyenge szesztartalmaktól nem részegettek meg. És oda ment, és mit mondott Jézus Krisztus az ő édes anyucikájának? Emlékeztek, mit olvastunk az előbb? Tiszteld atyádat és anyádat, hogy jól legyen dolgod, és hogy hosszú életű legyél. Igaz? Kérdezem tőletek, Jézus tisztelhette az édesanyját? Hát ő bűn nélkül volt, a legjobban tisztelte Jézus Krisztus, az Istennek a fia, az ő saját édesanyját. És a legengedelmesebb fiú volt. Egyetértünk ezzel? Na, itt most egy nagyon érdekes dolog történik. Azt mondja az ő drága édesanyjának, mi közöm nekem, te hozzád? Azt mondja, drága édesanyám, most légy szíves, drága édesanyám, most azonnal ugrok. Mit mondott? Mi közöm nekem, te hozzád, ó asszony. Nem azt mondta, hogy édesanyám, leasszonyozta az anyukáját. Te asszony. Mi közöm nekem hozzá, te asszony. Miért mondta ezt Jézus Krisztus itt? Te asszony. Mert ebbe a helyzetbe úgy ment az édesanyjá hozzá, mint Isten fiához. Mint Istenhez. Fiam, Isten fia vagy, csinálj csodát. Most. Elfogyott a bor. Csinálj egy teremtő csodát. És azt mondta neki Jézus, asszony, ebbe a dologba
Nekem, te hozzád nincsen közöm. Nem manipulálhatsz engemet ebbe a dologba, hogy siettessek, vagy csináljak bármit, mert ebbe a helyzetben egy asszony vagy, és nem az édesanyám vagy most ebbe a pozícióba. Vannak helyzetek, amikor hozzám is jöttek, vagy jönnek családtagok, hogy cselekedjek úgy jönnek, mint pásztorhoz, nem úgy jönnek hozzám, mint apához, vagy mint férhez, vagy mint a gyermekükhöz. Ebben a helyzetben én, mint egy Isten szerint való pozícióba vagyok, és nem engedhetek a manipulálásnak. Tegnap valakinek szóltam az Isten tisztelet közben, amikor mutatgatott, hogy másik asszony, egy testvérnő odajött már kint az autóba, Szlovákiába, hozott nekem édessüteményt és sósüteményt is. Drága asszony, nagyon szeretem. Egyébként rögtön mondta, hogy nem is enged, hogy kiszálljak. Azt mondja, rögtön nekem egy protekció kellene most. Hozok neked egy süteményt is, ezt tedd be a kocsitba, de most fel sem engedte, hogy vegyem a kabátomat. Mondom, engedd meg, hogy felvegyem a kabátomat. Hideg van kint. Nagyon aranyos asszony, szerettem. Azt mondja, most a férjemért tudod, pásztor, most kéne imádkozni, mert 2 óra múlva nekünk el kell mennünk, mert ő már este nem lát. Mondom, hallgass. Mondom, először beszélek a férjeddel. De tudod, mondtam, majd én tudom, hogy mikor imádkozok érte. A Szent Szellem fog engem vezetni. Van, aki nem is fogok imádkozni, mert nem kell érte imádkozni, mert kézen át tétel nélkül gyógyul meg. Átvesz Istennek a szavát, és megragadja, és abban a pillanatban meggyógyul. És mondja, mi közöm neked, te hozzádó asszony, nem jött még el az én órám. Jézus azt mondta, nem azt mondta, hogy drága édes anyucikám, ne haragudjál már meg, ha kicsikét. Ha azt mondta volna neki Mária, hogy fiam, töltsd meg a vödröket vízzel. Most meg az XY-nak a lábát. Jézus megtette volna, mert akkor úgy ment hozzá, mint egy fiához. De ebben a helyzetben úgy ment hozzá, mint egy csodatévő Istenhez, aki majd az ő irányítása szerint, az ő időzítése szerint fog csinálni dolgokat. Fontos dolog, hogy tudjátok, hogy Isten nem lehet manipulálni. Lehet kérni tőle, de nem te irányítod őt és a Szent Szellemet, hanem a Szent Szellem kell, hogy irányítson téged. Hoppá, mondjátok hoppá. Megtérek. Miért fontos ez? Különösen az anyáknak kell vigyázni, amikor a kisgyerekükről van szó. Mert át tudják lépni, ők mindent megtennének, át tudják lépni a határokat. Amikor az ő gyermekecskéjükről van szó. Vagy amikor valakiről, hogy menjenek oda, hogy a hatalomban levőt manipulálja. Tudjátok, hogy a Magyar Köztársasági elnök asszonynak miért kellett lemondania? Mert az ő szellemi, tehát egy nagyon kedves lelkész, aki az ő szellemi apukája volt, mint köztársasági elnökhöz ment oda, hogy adjon kegyelmet valakinek, aki érintett volt egy pedofil botrányba. És emiatt, mert engedett ebbe a dologba, és nem nézett körbe, hogyan mivel jár, elvesztette a pozícióját. Egyetlen egy rossz döntés miatt. És egyébként kiváló asszonyként szolgált. Az egyik legjobb köztársasági elnök, akit én eddig megismertem. Aki mármint sokat tett Magyarországért, meg sok család életét változtattál, mert neki volt kapcsolata Istennel. De egy rossz döntés miatt nagyon sokat kellett fizetnie. Kedveseim, mi közöm neked, te hozzádó asszony? Van, amikor azt kellett mondani, nagyon ritkán volt ilyen a családomban, de van, amikor azt kellett mondani, hogy ebben a helyzetben nem engedem magam manipulálni. Tudjátok, néha munkatársaim jönnek oda hozzám, hogy befolyásoljanak bizonyos dolgokba. Jobbra vagy balra? Hogy tegyek meg ne tegyek meg dolgokat. És van befolyásolás, meg van a manipulálás. Mi a kettő között a különbség? A befolyásolás az egy bizonyos, minden manipulálás befolyásolás is, de nem minden befolyásolás manipulálás.
Mit jelent a manipuláció, amikor érzelmileg zsarolod, vagy félrevezeted, vagy ráveszed a másikat arra, hogy a te akaratodat teljesítse az ő akarata ellenére is? Ez a manipuláció, és ez egyben varázslás is. Ha szellemi eszközöket ráadásul ráimádkozol, ráadásul ráböjtölsz, hogy nekem az én akaratom legyen meg. Minden áron, a bíróságon is, máshol is, mert én így döntöttem. Az a kérdésem, az Isten akarata, amit te akarsz? A vágyad az Isten vágya. Akár a gyermeked, a unokáddal kapcsolatban is. Meg kell kérdezni Istent. Ma annyit harcoltál, és még nincs vége. Mi az oka? Lehet, hogy a hiba máshol van. Meg kell keresni. És azt mondja, nem jött még el az én órám. Tehát van egy Isten szerint való időzítés. Kérdezzétek, mondjátok, van Isten szerint való időzítés? Van Istennek órája? Ezek alapján van. Van neki Kairos ideje, ami az ő időzítése szerint van. Vannak olyan dolgok, azt mondja a Biblia, az idejébe elvett ajándék átkot szül. Vannak dolgok, amiket az ember el akar venni, meg akar szerezni, az örökséget, amely örökséget erőltetnek, annak vége nem áldatik meg. Van, amit te akarsz, hogy bele nyomuljál, bele lépjél egy dologba, közben Isten még nem hozta el az időt. Egyik helyen azt mondja az ige, hogy 400 év múlva fog visszajönni, Isten mondtam Ábrahámnak, 400 évig fogságban lesznek a te fiaid, a te fiaid Egyiptomba, amíg az emorreusoknak a gonoszsága nem telt be. Mert még az emorreusok gonoszsága nem telt meg. Tudjátok, mit jelent? Vannak olyan dolgok, amikor Isten azt mondja, hogy most betelt, és most jön az aratás. Most betelt, és most jön az ítélet. Meg kell minden gyümölcsnek érnie, a gonoszság gyümölcsének is meg kell érnie. Gondoljatok bele, és akkor azt mondja, most jön az ítélet. Most. Az emorreusok gonoszsága még nem telt be. 1 Mózes 15-16, az emorreusok gonoszsága nem telt be. Tehát be kell, hogy teljen az emorreusok gonoszsága is. Be kell, hogy teljen akár a családtagod életébe is, hogy most van a Kairos idő. Most fog tudni megtérni. Lehet, hogy nyomtad, de még nem volt ott az idő. De amikor eljön az idő, de hogy jön az idő? Tudod ezt előkészíteni? Persze. Az aratás ideje, vagy a vetés ideje is attól is függ, hogy te előkészítetted el a talajt. Érted? Hiába van ott a vetésnek az ideje, ha a talaj nincs előkészítve, a kemény a talaj is nincs felszántva. Tehát ez rajtad is függ az időzítés. Meg van, aki azt mondja, hogy szeretnék házasodni. Én már nagyon vágyom egy nőre, vagy egy férfira. Egy társra. Elmondom, drágám, nem vagy még kész rá. Most megházasodnál, tönkretennéd őt, meg magadat is. Mert a jellemed még nincs, még hírből sincs, nem állott. És azt mondja, a 4 Mózes 15-16, csak a 4. nemzedék tér meg, tehát a 4. emberöltő, mert az emorosok gonoszsága még nem telt be. Tehát van, amikor az emorusok gonoszságának be kell tenni. Van, amikor egy embernek például meg kell járnia, mint a tékozló fiúnak, meg kellett járnia a disznók vájúját. Ha nem megy el a disznók vájújáig, hanem előbb vissza akarták volna hozni, akkor nem tudott volna megtérni a fiú. Lehet, hogy neked nehéz látni, hogy a másik, egy saját családtagod elmegy, nehéz helyzeteken megy keresztül. De közben Isten dolgozik a szívébe. Hidd el. És akiket Isten szorongat, szerelmez, jönni fognak. Megfogják, van olyan, amiben nekik kell csalódniuk. Van, amit nekik kell meglátniuk. Te hiába nyomod, nekik kell, hogy eljusson odáig, hogy vége van a hajózásnak. Vége van egy korszaknak. Jött az új. Vége van a bűnkorszakának. Vége van a kábszernek. Már gyerekek vannak.
Már család van. Már nem játszunk. Vége van a játékok időszakának. Vége van a szingliségnek. Vége van a hülyeségnek. Valami most már komoly dolog jön. Jó. Kérdezem tőletek, ez rosszul esetett az édesanyjának? Kérdezem, rosszul esetett? Beszól valaki neked, a saját fiad. Mi közöm hozzádó asszony? Ezt mondaná egyszer az Ibolyának. Ami fontos, hogy ne sértődj meg. Ha be is szólnak neked, ne sértődj meg. Jézus anyja nem rohant ki a mennyegzőről. Nem hisztéria, hogy beszél az én fiam velem. Nézzétek meg itt a reptiszta leggebet. Ő a nagy kép, nem ezt mondta. Nem, hanem szólt az ő szolgáinak, mondta az ő anyja a szolgáknak. Valamit mond nektek, megtegyétek. Tehát ő várta az időzítést, és azt mondta, hogy szolgák, figyeljetek. Kedveseim, amikor te az Urat szolgálod, figyelned kell, és készen létben lenned állapot. Ez a standby állapot, tudod, aktív készenlétben, hogy valamit szól az Úr, azonnal ugorjál. Valamit mond, megtegyétek. Volt pedig ott 6 kőveder elhelyezve a zsidók tisztálkodása módja szerint. Tehát volt 6 kőveder, ezek a kővedrekre azt kell tudni, hogy ezek a tisztálkodásra, azaz a lábmosásra használt vödrök voltak általában, mert a lábukat meg kellett mosni az embereknek is. Ez a vödör, egy-egy ilyen kővödör 40 liter víz fért bele. Tehát 6x4, 24, 240 liter vizet öntöttek ezekbe a kővedrekbe. Te lehet, hogy egy ilyen kővedre vagy az Úrnak. És megtöltenek téged vízzel. Amikor megtértem, volt egy profécia. Azt mondtam, hogy én református lelkész gyerek vagyok. Azt mondja, ez nagyon jó. Mondom, én olvastam az igét. Nagyon jó. De én sok mindent tudok. Nagyon jó. Te megkaptad a vizet. Tele lettél öntve vízzel. És lehet, hogy sok ismereted van. A régi sok mindent magadra szedtél, ami jó dolog. De azt mondja az Úr, hogy először is tele kellett önteni a kővedreket, a tisztálkodási mondják közül egybe 2-3 méterét félt. És mondta Jézus, töltsétek meg a vedreket, mivel? Vízzel, mondjátok vízzel. Te mivel tudod megtölteni a te vödrödet? Ismerettel, tudománnyal, meg tudod tölteni vízzel. És mi történt? Megtöltötték a vizet csordultig, tehát az egyén csordultig lett töltve. Színig. És mondta nekik, most merítsetek a vízből, és vigyetek a násznagynak. És vittek. A szolgák megtették azt, hogy telitöltötték az edényeket vízzel, 40 literes edények voltak, sok víz ment, és színültig volt vízzel. Nem azt mondta, hogy félig, tele. Telekorsók, mondjátok telekorsó. Tele edény. És azt mondja, és mondta nekik, merítsetek, és vigyetek a násznak. Nem azt mondta, hogy merítsetek a vízből, hanem merítsetek. Te megtöltötted vízzel a korsót, az edényt, az Úr pedig azt mondja, hogy amikor elkezded odavinni a násznagynak, oda viszed, mi történt? Amint megízlelt a násznagy, a borrá lett vizet. Jézus változtatja a te vizedet borrá. Ámen. Jézus átváltoztatja a te tudásodat halott tudásból, vagy passzív tudásból aktív kijelentésé. Ámen. Amiket tanulunk a Biblia iskolán is, amit tanulunk, amit olvasol igét, veszed magadba a logoszt, azt Isten rémává tudja tenni. Ami átváltoztatja, mert azt mondja az ige, hogy új bort új tömlőbe kell tölteni. És egy fontos dolog, hogy az maga Kairosz idejébe elkezdi az Úr cselekedni, és azt mondja, most töltsétek meg a vödröket vízzel. A te dolgod, hogy tölteni kell a vödröt vízzel. És amikor eljön az idő, és az a legvégén volt, azt mondja, amint pedig megízlelt a násznagy, a borrán lett vizet, nem tudja, hogy honnan van. De a szolgák tudnák, akik a vizet merítik vala, és szólítán násznagy a vőlegényt.
És mondta neki, minden ember a jó bort adja fel először, és mikor megittasodtak, akkor az alávalót, de te a jó bort ekkora tartottad? Miért már, amikor már kicsit becsípnek, meg bennem már bennük egy-kettő légkör, akkor már nem érzik az ízét. Minden ember a jó bort adja, és te pedig a végére tartottad meg. Ezt az első jelt Kánában tette Jézus, és megmutatta az ő dicsőségét, és hittek ő benne a tanítványai. Az Úrnak van egy terve. A jó bort mindig a végére hagyja. Nem az elején szolgálja föl, hanem a végére. Tudjátok, hol vagyunk most? Az idők végén. A legjobb bort az Úr a végére tartja. Az életed utolsó szakaszára, az eljövetele előtti utolsó szakaszra hagyja, és a bor pedig az öröm. Kiárasztja az Úr az örömét terát. Egyszerűen az Úr azt akarja, hogy az Úr öröme legyen a te erősséged. Ámen. Nem azt akarja, hogy te megdepressziósodjál, hogy belegyél te csomósodva a te problémáidba, hanem azt akarja, hogy a vizet, ami benned van, átváltoztatja borrá. Ámen. Ezért kell, hogy le legyél töltve. Tele legyél, és jön az élő Istennek az igés. Bennem tudjátok, mi történt? Elkezdte átváltoztatni az Úr a vizet borrá. Elkezdett bennem Istennek az igéje élő lenni. A református papgyerek újjászületettként a Szent Szellem átalakított benned rengeteg mindent. Így tudtam szolgálni. Jó, és azt mondja, ez volt az első jel. Azután lemennének Kapernaumba, és az ő anyja, és a testvére, és a tanítványa, és ott maradtak néhány napig. Mert közel volt a zsidók húsvétje, 13. vers, és elment Jézus a templomba. Mondjátok, felment Jézus a templomba. Mit csinált Jézus a templomba? Ott találta a templomban az ökrök, juhok és a galamba árusait, és a pénzváltókat, amint ott ülnek vala. Az Isten templomába ökrök, juhok, galambok, démonok, pénz, mammon, ez volt az Úrnak a templomába. És mit csinált Jézus? Azt olvashatjuk, a kötélből ostort csinált, kiűzte mindannyiukat a templomból, az ökröket is, a jókat is, a pénzváltókat, a pénzt kitöltötte, az asztalokat pedig feldöntötte. A galambárusoknak pedig mondta nekik, hozzátok el ezeket innen, ne tegyétek az én atyám házát kalmárságnak házává. És megemlékeztek az ő tanítványai, hogy megvan írva, a te házadhoz való féltő szeretet emészt engem. Mit csinált Jézus a templommal? Mit akar az Úr a Szent Szellem templomával? Mit akar az Úr a te testeddel? Hogy tiszta legyen. Mit akar az Úr a te lelkeddel, hogy tiszta legyen? Hogy a démonoknak kint a helye. Van egy ilyen könyv, hogy Disznók a szalomba. Ki olvasta már? Disznók a szalomba. Elég kevesen olvastátok. Ez azt jelenti, hogy te vagy a Szent Szellem temploma, te vagy egy szalon, benned van. És ott van egy disznó. Meg egy kígyó. Ott vannak egy részeg disznó. Ott van egy kábítószeres disznó. Krekkes. Heroinos. Hazug. Egy mocskos szellem. Ott van egy kígyó, ami a másikat tönkre akarja tenni. Meg akarja folytani. Meg akarja marni. Meg akar ölni. Ott van a betegség szelleme. Ott van a... Meg ott van a többi. És szépen bejössz a gyülekezetbe, itt becsücsülsz, tapsolsz. Halleluja! A disznó meg ott ül benned. Ha ezt csinálod. Ó, van ilyen. Ott ül a vallásos démon. Majd én tudom. Nem emelem fel a kezemet. Aki nem tudja felemelni a kezét dicséret közben, az majd felfogja. Aki nem tudja, tudjátok, hogy
Azt mondja a Biblia, hogy Babilon vizeinél ott ültünk, és a hárfánkat oda akasztottuk a fákra. Miért? Mert Babilonban nincs dicséret. Ez a szellem azt akarja, hogy ne dicsérd az Urat. A vallásos démonok azt akarják, hogy ne tud felemelni a kezedet. Ne tud megnyitni a szádat. Aki nem tudja Isten dicsőíteni, és hosszú ideig, az nem csak egy jellembeli kérdés. Általában démon van benne, vagy rajta. Még egyszer elmondom. Amikor te nem tudod dicsérni az Urat, mert nem tudod megnyitni a szádat, csak én belülről fogom dicsérni az Urat, mivel a menny tele van az élő Isten dicséretével, az imádatával, és Isten, akiben ott a Szent Szellem, az fogja imádni Istent. Amikor már egy éve is csak ott ülsz a székeden, és így ülsz, akkor nem vagy újjászületve. Ha nem pattan, nem rúg ki valami belőled azonnal, hogy felállj, dicsérd az Urat, csak ott ülsz, akkor baj van. Baj van, az a baj, hogy benned van egy démon. Ennyi. Vagy ott van benne egy vallásos szellem. Ezeket ki kell űzni. Jangicsó, azt nem mondta a feleségem, amikor Jangicsó ezt élte meg, ment haza, és azt látta, hogy a feleség olyan, mint egy boszorkány, aki egyébként nagyon szeretett. Felnyitotta, megnézte a izét, felnyitotta a villanyt, nézd, látta sátant ott van a szobába. Kifele! Kiűzte a szobából, és el kellett mennie. És amikor elment a nyomás is. De amikor nem tudod, hogy honnan jön a nyomás, nem tudod, hogy honnan van az, ami van, és csak azt látod, hogy a másik miatt van, mert a másik horkol, mert a másik ilyen, a családtagom ilyen, ezt csinálja, azt csinálja, közben pedig nem is tőle jön. Amikor kirúgod ezt, akkor megjön a látás is. Akkor látod, és utána megint látta, visszakökült a felesége mellé, édes Nesz volt a horkolása. Gyönyörű volt a legszebb nő a világon. Újból. Miért? Mert kiment a démon. Amikor kimegy egy démon az életedből, jön a látás. Látni fogsz újból. Tudsz levegőt venni. Van, aki azt mondta, nem tudok még levegőt venni. Még mindig itt van. Van, aki megtér, és nem nehezedik rá egy bűnese. Csak dönt. De én amikor megtértem, tudtam, hogy én bűnből jövök, és megbántam a bűneimet, kedveseim. Igazi megtérés egyik jelentése, a metanója, az a bűnbánatot is jelenti. Hogy szomorodj meg a bűneid miatt, mert ha nem szomorodsz meg a bűneid miatt, nem is tudod elhagyni. Ha nem utálod meg a bűnt, akkor hogy hagyjad el? Ha szereted a bűnt, van, aki jött ide, sokan jöttek, hogy cigarettáztak, rengetegen. És mondom, hogy cigarettázol. Szereted a cigarettát? Igen. Akarod cigarettát? Igen. Akkor minek hűzem ki belőled? Úgyis visszajön. Nem? Aki szereti a bűnt. Jön vissza ugyanúgy, nem? De ha megutálod, és elhagyod, vannak dolgok, amit el lehet hagyni. Általában, amikor valakiben démon van, azt, ha megutálja, el akarja hagyni, nem tudja elhagyni. Mert egy szellem nyomja, hogy csinálja. Amiért imádkoztál, böjtöltél, és még nem hagytad el, de utálod már, és harcolsz vele egy ideig, valószínű, hogy démon. Mert a démont azt nem lehet csak megfeszíteni. A test akaratát meg tudod feszíteni. De a démont ki kell űzni. És aznap elmentünk, ott ebédeltünk egy presbiter családnál, és tudjátok, mi történt? Rám nehezedett az Úr, még rám nehezített egy bűnt, hogy egy héttel ezelőtt milyen parázasságban voltam. Rám nehezítette, és elmondtam az ottani presbiternek, hogy van, amit szeretnék megvallani. És tudjátok, mi történt? Kimentünk a másik szobába, letérdepeltünk, megvallottam. És azt mondta, a názareti Jézus nevében, kifele!
és kiűzte belőlem ezt a szellemet, és tudjátok, akkor tapasztaltam meg életemben először, hogy mindegy, valami kiment belőlem, a számból, kiment az én testemből, és könnyebb lettem több kilóval. Így elment, elhagyott. És hazajöttem, és új ember lettem. Ez azt jelenti, hogy te nem támadott a parázás, nem jött egyetlen egyszer kívánság. Jöttek gondolatok a régből, de volt hatalmam rajta, hogy ne csináljam meg. Óriási a kettő között a különbség. Jön-e világ fejedelme, de mert nem nincs semmije. A gondolat próbálna visszajönni, de már nem a tiéd. Tudok róla beszélni a múltról, emlékszem róla, hogy elvágtam körfűrésszel a kezemet, de be van gyógyulva, már nem fáj, ha beszélek róla. A régi Ráki Tamás meghalt. A régi életed meghalt. És amikor te bemerítkezel, és van, akit már kétszer merítettek be, mondja itt a drága testvérnünk, volt annyi mindenbe, elmondta Szlovákiába, okkultizmus, annyi minden. Vannak olyan csoportok, akik azt mondják, hogy keresztény csoport, és közben távgyógyítás, ikintündér, meg ilyen angyal, meg harmadik szemét megnyitották itt, meg a szívcsakráját, meg mit tudom én, miket nyitottak meg. Mondván, hogy ő az apostol, aki ezt csinálta. Gondoljátok bele? És persze jó pénzért történt ez az egész. És démonokat hozott be az életébe. És amikor te megismered az igazságot, az igazság szabaddá tud tenni. Óriási különbség, hogy a fiú megszabadít, az valósággal szabad. Tudjátok, amikor én megszabadultam, amikor egy kimegy belőled a démon, másképpen tudsz levegőt venni. Másképpen fogod érzékelni a dolgokat. Teljesen más dolgok történnek be az életedbe, mint amikor ez nem történik meg. És Jézus kiűzte ezeket a démonokat. Mi történt? Azt olvashatjuk itt, hogy a Máté evangéliumában, nyissuk ki a Máté evangéliumát, Máté 17-18. És azt olvashatjuk, egy kicsit előrébb, igen, Máté 17-14. És mikor a sokasághoz értek, egy ember jött hozzá, térdre esvén ő előtte. És mondván, Uram, könyörülj az én fiamon, mert holdkóros. Mi az a holdkóros? Epilepsziában szenvedő. Egy epileptikus démon volt benne. Epilepsziás rohamai vannak. Ez a szelénaidzomáj azt jelenti itt. Azt jelenti, és kegyetlenül szenved, mivel gyakorta esik tűzbe, és gyakorta esik vízbe. Tehát egy olyan szellem volt ráadásul, ami a víz, amit azt akarta, hogy megölje, tehát egy öngyilkos szellem is volt, azaz, hogy magát befolytsa a vízbe, és menjen be a tűzbe, hogy égesse meg magát. Vannak olyan emberek, olyan gyermekek, meg olyan emberek, akik felégetik a házukat. Miért? Mert a tüzet akarják. Egy démon azt mondja, hogy hozzá a tüzet, akkor tisztulsz meg. És akkor levetette tűzbe és vízbe, tehát olyan gyötrés volt, ami nem emberi gyötrés. És a fiáról volt szó. És elvittem őt a te tanítványaidhoz, és nem tudták őt meggyógyítani. Jézus pedig felelvé mondta, ó hitetlen és elfajult nemzetség. Tehát azt mondja, hogy hitetlen és elfajult, azaz elfordított, elcsavart, eltévejedett nemzetség. Vajon meddig leszek még veletek? Vajon meddig szenvedlek el titeket? Hozzátok ide őt nekem. És Jézus megdorgálta őt Jézus, és kiment belőle az ördög. Az eredeti szövegben itt az ördög szó helyén mi szerepelhet? Démon. Kiment belőle, ez a szó szerepel itt, daimonion, azaz démonion, kiment belőle egy tisztátalan szellem a fiúból. Tehát egy személyiség volt, a démonoknak van személyiségjelük. Nincs testük, de szellemi lények,
amik keresnek testet, emberi vagy angyalit, vagy emberi vagy állati testet. Ezért egy kutyába is lehet démon. Egy állatba is lehet démon. Egy disznóba is belementek a démonok, olvashatjuk a Bibliába Gadarénusok földjén. Mi történt itt tovább? És ekkor a tanítványok magukban kezdenek mondván, és azt mondja, és meggyógyult a gyermek azon az órától fogva. Tehát ennek a gyermeknek a gyógyulásának a kulcsa a szabadító szolgálat volt. És utána azt olvasjuk, hogy meggyógyult, és ekkor a tanítványok mondanak magukban mondván, miért nem tudtuk kiűzni? Jézus pedig mondta, a ti hitetlenségetek miatt. Mert bizony mondom néktek, ha akkora hitetek volna, mint a mustármak, és azt mondanátok ennek a hegynek, menj ki, menj innen, amoda elmenne, és semmi sem volna lehetetlen nektek. Ez a fajzat pedig ki nem megy, hanem csak könyörgés és böjtölés által. Tehát van olyan fajzat, amihez nem elég csak hit, hanem könyörgés és böjtöléssel megy ki. Jézusnak viszont megvolt a tekintélye, és nem kell, ő már böjtölt, könyörgött, ő már fel volt készítve, és ő Isten fiaként, és itt emberfiaként parancsolt, és kiment ez a démon. Vannak tekintély szintek között különbségek. Amikor egy nagyobb tekintély szinten rendelkező jelenik meg, a kisebb tekintélyű szintén, annak mennie kell. Azért van olyan, amikor nem is kell emberek fel semmit csinálni, csak ránézek, csak rámutatok, és azon a pillanatban megnyilvánul egy démon, vagy kimegy. Isten kegyelméből egy olyan arra hívott el, az apostolokat arra hívt el, hogy ott menniük kell a démonoknak. Értitek? Az apostolok egyik szolgálat az apostoloknak, hogy démonokat űzzenek ki. Területeket vegyenek be, gyógyítsák meg az embereket, de ahhoz, hogy meg tudjanak gyógyulni az emberek, ahhoz a démonoknak ki kell menniük az emberből, de nekem nem elég csak, hogy egy démon kimegy az emberből, nekem az a dolgom, hogy elfoglalja a helyét a Szent Szellem. Mert ha nem töltekezik be Szent Szellemmel valaki, csak a démon megy ki, akkor azt olvashatjuk, hogy ez a démon megy ki, ez az tisztátalan szellem is víz nélkül való helyekre megy, és ha nem talál magának nyugodalmat, azaz nem talál magának helyet, ahova bemenjen, visszamegy az eredeti házhoz. És vissza akarja foglalni. És ha ott van üresen az a ház, és valaki megszabadult mondjuk egy démontól, egy parázasságtól, megszabadult egy tébolytól. Tudjátok, hogy a tébolynak is van szelleme? A depressziónak is van szelleme? Az önsajnálatnak is van szelleme. Sőt, a féltékenységnek is van szelleme. Mániákus féltékenység. Másik hozzá se érhet, rá se néhez. A férfiak most bólogatnak. De a nők is. Tudjátok, a másiknak ott van benne, biztos megcsaltál. Volt egyszer egy idős házaspárunk. Szolgálattevő házaspárról van szó. Többen ismertétek, már az úrnál van mind a kettő. És a férfi tagja, nem fiatalok voltak, azt mondja nekem, látom, meg van terhelődve. Elmentem meglátogatni őket. Mondom, mi a probléma? Azt mondja, tudod, pásztor, az a probléma. Csak legalább ne a szemem előtt csak ne a szemem előtt csókolózott volna az én feleségem. A gyülekezet közepén. Egy fiatal fiúval. Mondom, micsoda? Hát én is ott voltam ezen az Isten tiszteleten. Mondom, én nem láttam, hogy valakivel csókolózott volna. Pásztor, saját szememmel láttam, ne akar már meghazudtolni engemet, láttam a saját szememmel, ott állt mellettem, és csókolózott azzal a fiatal fiúval. De mondom, XY bácsi, mondom, nem történt ilyen. De te történt. Láttam a saját szememmel. Lejátszódott előtte, hogy látta a saját feleségét csókolózni egy fiatal fiúval, és már túl voltak a 70-en. Kérdezem tőletek, hazudott ez a tiszteletben álló testvérem? Látta a szemeivel. Megesküdött volna a saját életére. Nem. Ő látta ezt, mert valaki ezt megmutatta neki, át is élte.
Ezért amikor az élete végén volt, mivel ezt nem tudta megbocsájtani a feleségének, ez nagyon nehéz volt. Az egész, ezt cipelte évekig. És akkor elmondtam neki, hogy meg tudtál már bocsájtani a feleségednek. Hát azt mondja, pásztor, hát nem könnyű. Tudtam, hogy nem történt meg. Olyanért kellett megbocsájtani, ami nem történt meg. Kérdezem tőletek, lehet, hogy olyanért kell megbocsájtani valakinek, amit te átéltél, de meg se történt? Mondjátok, És van, amikor olyanért kell bocsánatot kérni a másiktól, mert ő azt átélte, és te nem követted el. Ha nem kérsz bocsánatot, ő azt hordozni fogja. És tudjátok, mi történt? Az történt, hogy azt mondtam neki, valamit megkérdezek tőled. Ha szeretnél az Úrhoz kerülni, ahhoz azt mondja a Biblia, hogy mindenkinek bocsássatok meg. Arra kérlek téged most, bocsáss meg a feleségednek. Amit te átéltél. Meg tudsz neki bocsájtani? Azt mondja, igen. Azt nem tudtam neki bebizonyítani, hogy nem úgy történt, de azt tudtam neki mondani, hogy bocsáss meg akkor is, mert ezt te élted át. Vannak dolgok az esetek nagy százalékában keresztények között is, úgynevezett mondva csinál dolgok miatt vannak házastársak között ellentétek. De honnan? Meg se történt. Csak a másik úgy gondolta, úgy élte át. Ezért azt szoktam mondani, ne mondd azt a másiknak, hogy hazudsz. Csak mondd azt, hogy én ezt másképpen éltem át. Mert ő lehet, hogy teljesen ugyanazt a dolgot teljesen másképpen élte meg. Egy gyermek is, egy anya is, egy apa is, meg egy pásztor is másképpen élte meg. Egy pásztor meghallgatta, ezt István pásztor mesélte el, meghallgatta a lelki gondozott valakit, egy férjet, feleséget. Meghallgatta a férjet. Elmondta a férj a panaszát, hogy történt, hogy van a házasságuk. Pásztor mondja neki, hogy igazad van. Meghallgatja a feleséget, beszél, igazad van. A feleség közbeszól, mondja neki, ide figyelj. Azt mondja, a férnek is igazat adtál, meg a feleségnek is igazat adtál, teljesen másképpen mondták el a dolgokat, és mind a kettőnek igazat adtál. Azt mondja a feleségének, neked is igazad van. Mindenki igaza volt, a maga módján. Miért? Mert a feleség így élte meg a dolgot, hogy mindig oda van az ember, soha nincs itthon, csak a pénz után megy, meg a pénz után fut, stb. Nincs ideje a családra. A férj hogy éli meg? Ez az asszony mindig csak otthon, csak kárhoztat engemet, mert én kiteszem a lelkemet, hogy a pénzt keressem meg, és azért nincs időm egy csomó minden, amit én is szeretnék megcsinálni, de azért, hogy legyen a családnak ennivaló, azért csinálom. Egymással veszekednek. Mind a kettőnek igaza van, és egyiknek sincs igaza. De nem mondhatom azt, hogy hazudik. De a maga módján éli meg. És vannak démonikus dolgok, és a sátán pedig mit csinál? Egy rossz szemüveget ad rád, hogy ráadásul másképpen lássad. Ad utána egy képet, hogy az úgy is történt, úgy érd meg, mintha valóság lenne. Tudjátok, hány ember jött oda hozzám, és azt mondta, hogy ez így történt. Tudjátok, mi megdöbbentő? Pásztorok is, lelki gondozók is. Beszél valakivel, aki elmond neki egy dolgot, és azt igaznak fogadja el, úgyhogy ez nem igaz. És elkezdi a másikat úgy látni, mintha igaz lenne. És közben teljesen másképpen van. Kedveseim, ezért nagyon óvatos vagyok. Ha valaki mond nekem, még a legközelebbi munkatársaim, azt is szoktam várni egy ideig. Van, aki odajött hozzám, tegnap beszélgetett velem, hogy ő ezt és ezt szeretné Szlovákiába, és hogy mondtam neki, igen, ezt nyugodtan megcsinálhatod, egy objektumot kifejetheted, beköltözheted úgy, hogy az apja lakik benne, de már 3 év ott lakik, úgyhogy megvette az apjától az ingatlan, hogy mondhatja, hogy most én költözök be, már kifizettem az ingatlan. Mondom, nyugodtan mondhatod neki, szülei elváltak, nyugodtan mondom, hogy nyugodtan költözhetsz be, mert az a te ingatlanod,
És beköltöztetsz a te ingatlanodból, ha még a másik lakik most benne, akkor is, mert már jött az idő, megállapodtak, hogy 3 év múlva kiköltözik. De kiderült más is, és azt mondtam, hogy ebbe pedig azonnal változtatnod kell. A beszédeden, stb. Ha nem, és nem fogsz ezen szabadul, nem fogod lerendezni ezt, akkor kizárlak a gyülekezetből. Nézed, mondom, igen, komolyan így van. Mondom, a helyi pásztorokkal üljél le, meg a volt férjeddel is, azonnal. Ha ezen nem fogsz változni, és továbbra is átkozódni fogsz, akkor én zárlak ki személyesen a gyülekezetbe. Abból a szájból nem jöhet ki átok és áldás. Előfordulhat egyszer, de amikor ez folyamatosan van, ott a pásztornak lépnie kell. Ott nem mondhatod, hogy neked is igazad van, meg neked is igazad van. Mert hangfelvétel bizonyítja, hogy mit mondott. Ott aztán nem lehet kétféleképpen érteni. Értitek? Ezt meg kell utálni, meg kell bánni, és el kell fordulni. Nem lehet egyszer áldj meg Uram klub, meg drága Jézus, így szeretlek, úgy szeretlek, utána bódiguszti, meg a viszki. Ugyanazon a Facebookon kint van az Új Szövetség gyülekezet, istentisztelete, meg ugyanúgy, és akkor mennek, és megy a cigány nautától kezdve a ital, meg minden. És ezt ki is teszik Facebookra. És utána mondja, pásztor, imádkozz már értem, hogy legyek anyagilag áldott. Hát drágám, meg kell te érned, mind a húzat. Nem lehet 2 úrnak szolgálni. Ez az igazság. Hiába kigyúrt vagy, ilyen izmokkal, meg nagy tetkókkal. Lehet menni a mennybe is tetkókkal, meg lehet menni a pokolba is tetkókkal. Meg tetkó nélkül is. Mert azt mondja a Biblia, a test gyakorlásának nem sok haszna van. Van haszna, de nem sok. De a kegyesség, azaz az Istenfélelem mindenre hasznos. Pásztor, na minek jöttem én ide? Azt mondja a Biblia, hogy és sokak azt mondja, megdorgálá, és kiment belőle az ördög, és azt mondja, hogy és következő, Márk 1.34. Azt olvashatjuk, hogy a Márk 1.33. Az egész város 1.32. Este felé pedig, mikor leszállt a nap, mind ő hozzá vivék a betegeseket és az ördöngősöket. Tehát voltak betegesek, akik betegséggel rosszul voltak, és voltak ördöngősöktől, azaz olyanok, akik tisztátalan szellemektől gyötörtetve, megszállva voltak emberek. Általában, aki nem tud normálisan viselkedni, vagy például jön egy düröhamra, és hirtelen, beszélsz valakivel, és hirtelen átvált egy pillanat alatt. Akkor mutatja ki a démon a fogát. Az nem ő. Volt már, hogy magadról is tudtad, hogy nem te vagy? Azt meg kell szabadulni, ahol az kell, hogy megutáld ezt. Le kell számolni bizonyos dolgokkal, hogy ne jöhessen vissza. Vannak olyan, ami pszichoszomatikus betegségek, és vannak szellemi eredetűek, most nem akarok mindenbe belemenni, van olyan eset, amikor én is azt mondom az illetőknek, hogy kell gyógyszeres kezelés. Például Szent Pál Akadémián tanultuk a bibliai pszichológiában, hogy egyáltalán miért kell pszichológus. Nem elég nem csak démon van, és azt ki kell űzni. Én azt gondoltam, hogy minden depressziót csak ki tudok űzni. Fogom a depresszió, kifele, Jézus nevében letudtuk a depressziót. A depressziónak van lelki része is. Van kémiai része, van amikor, különösen amikor szülés utáni depresszió van. Van hormonikus, és a hormonrendszer azt is helyre tudja állítani az Úr pillanatok alatt, de van, aminek a hormonrendszernek, pláne változókorba, amit nem is értik, hogy mi miért van, van akinek a változókor 40 éves korba kezdődik. Van akinek 35-be. Döbbenetes. Van, ami hormonális és nem démonikus. Van, ami pszichés. Ne azt lásd, hogy sátán van a feleségedbe.
Mert éppen olyan feszült, hogy majd szétrobban. Nem biztos, hogy démon van benne. De az is lehet, hogy ott van benne a démon. És te úgy gondolod, hogy csak beteg. És tömöd mindenféle gyógyszerrel, közben pedig egy démont kéne végre kiűzni. Vagy magadból. Tudjátok, hogy hogy magamból, volt egy idő, hogy kő volt a gyomromba. Azt éreztem, hogy minden reggel úgy kelek föl, hogy ott van benne a gyomromba, mint egy kő. Emészteni se bírtam. Úgy tudtam fölkelni, hogy imádkoznom kellett egy fél órát, hogy egyáltalán emészteni bírjak. Olyan kárhoztatás alatt éltem, magamat kárhoztattam, hogy amikor viszont imádkoztam, lement a gyomrom, akkor tudtam egyáltalán emészteni. Azért kezdtem el szóra-bikarbónát szedni, hogy egyáltalán bírjak emészteni. Vannak emberi részek is, nem csak démonok vannak, nem mindig démont kell a másikból űzni. Van, amikor meg kell érteni. Tudjátok, mi a fontos? A szeretet viszont sok vétket elfedez. Egy valami biztos, a szeretet ellen is törvény. Szeresd a te társadat, akármit is csináld. Szeresd a gyerekedet, akármit is csináld. És fogadd el úgy, ahogy van. Ez egy jó módszer. És adj hálát érte. Adj hálát érte a morcos akkor is. Adj hálát magadért is. És fogadd el magadat is. Akármennyire nem fogadtad eddig el. Jó, következő azt olvashatjuk, meggyógyít a sokakat, akik különféle, Márk 1.34, különféle betegségben sínylődnek, és sok ördögöt kiűz, és nem hagy vala szólni az ördögöket, mivel, hogy őt ismerték. Tehát a démonok, ugyanez a szó szerepel itt, sok démont kiűzött, és a démonok elkezdtek róla beszélni. És nem engedte a démonokat beszélni, mert ismerték Jézust. Tudjátok, hogy a démonok ismernek engem is? És tégedet is. Pláne, amikor már elég sokat kiűztél. Akkor már fogják tudni, hogy fontos, hogy ne engedd meg a démonok jelenlétét a családodba és az életedbe. Én addig imádkoztam, böjtöltem, Uram, hogy szabadíts meg, de tudjátok, sokszor kell hozzá egy kijelentés. Valamitől nem, sokszor a démonok azért tudnak ott lenni, mert nincs világosság az életedben, nincs róla tanítás. És a legtöbb démon akkor jön a vallásos démonok miatt, a vallásos tudás miatt, hogy azt tanítják van, ahol te, hogy soha nem tudsz igaz ember lenni. Nem tudsz szabad ember lenni. Vannak karizmatikus gyülekezetek, akik azt mondják, hogy minden nap szabadulnod kell, mert olyan nincs, hogy démonmentes övezet. És ez hazugság. Tudsz megigazulva, szabadon, démonok nélkül élni. Ez a nagy helyzet van, kedvesem. Mert akit a fiú megszabadított, az valósággal szabad. Ámen. Nem kell állandóan démonokat űzni magadból, hanem megigazult emberként, ha tudod, hogy te meg vagy igazulva, akkor a démonoknak nincs helyük benne. Van, amit nem kell kiűzni, hanem egyszerűen csak tekintély alá kell jönnöd. Nagyon sok esetben akkor jönnek be a lázadás és a függetlenség szellem, amikor valaki soha nem akarja senkinek alávetni magát, mert ő megsérült egy tekintély által. És a másikban már nem bízik meg. De amikor jössz tekintély alá, Isten szerint való tekintély alá, bizonyos démonok automatikusan kimennek. Mint amikor jött hozzám Kazincbarcikán, akkor ott alapítottuk a gyülekezetet, még a szabad keresztény gyülekezetet, fiatal pásztor voltam, és ott azelőtt szakadt szét egy gyülekezet, és a tanítványság mozgalomba is. Volt egy házaspár, egy feleség jött oda, hogy ő nagyon gyötrődik. Mozognak a tárgyak a házba. Az előszobába is. Este nem tud aludni. És jött, hogy imádkozzak érte. Az anyósom 10. emeleti lakásába fogadtuk a feleségemmel. Évának hívták, nem felejtem el. És azt mondtam, hogy, és mondta, hogy imádkozzak érte. Mondom, hova jársz gyülekezetbe? Sehova. Van valami szellemi tekintély az életedbe? Senki. Mondom, hozd meg egy döntést. Hozd meg a döntést és lépj, hogy szellemi tekintély alá mész. És most nem fogsz érteni, imádkozni? Mondom, nem imádkozok, érted? Fölösleges. Mert nem úgysem megy ki. Ha kimegy, úgyis visszajön. Nincs jogalapom nekem azért imádkozni egy emberért, aki maga függetlenségben van és lázadásban van, és senkinek nem akarja alávetni magát. Milyen jogalappal imádkozzak érte? Mit mondjak?
Ha ő úgy is tovább akarja ezt az életformát csinálni. Kiűzöm is, visszamegy vele. Feneketlen kútba nem vetünk. Mi történt? Nem imádkoztam érte. Elengedtem. Hát gondolkozott. Másnap reggel hív föl. Nem imádkoztam érte, nem űztem démon, nem tettem rá kezemet, nem mentem el a házba megszentelni a házukat, semmit nem csináltam. Másnap reggel hív. Szóval Tamás, mondom, mi történt? Akkor még Tamás voltam, pláne neki. Mi történt? Képzeld el. Döntöttem. És mondom, mi történt? Csend van. Nem mozognak a tárgyak, nem félek este, megszabadultam. Nem imádkoztam kézrátétel érte, csak egy döntés hozott meg. Hogy jön tekintély alá. És megjelentek a gyülekezetbe utána. Döntést hozott. Jött egy látás, jött egy kijelentés, és ha tudjátok, hogy mennek el, hogy a legegyszerűbb egereket, meg patkányokat kilakoltatni egy szobából? Ha fényt gyújtasz benne. Ha felgyújtod a fényt, azon gyökrön mennek ki, mert a világosságot nem bírják. Amikor napvilágra hozol egy dolgot, már nem sötétség. Emlékszek, amikor Ruben ment egy fiúhoz be, aki gépezett. Mennyit gépeztél? 20 hány órák foglalkozott? 10? Mennyi volt? Tessék? 24, 23, 24-et? 24-ből 23-at? 1 órát volt. 1 órát pihentél összesen? Na ez a fiúhoz, aki ott ül hátul, ez a fiúhoz bement Ruben. Egyszer a szobába. Ugye ő ment be? Beszélgetni velem, imádkozni. És ez a drága fiú szabadult. Az anyáik csak néztek. Nem hitték el, hogy van ilyen. Tudjátok, hogy a gépfüggőség is egy démonikus kötelék tud lenni? Számítógép, játékprogram és pornófüggőség és a többi függőség egy függőség tud lenni. És nem tudsz tőle szabadulni, amíg nem jön Jézus Krisztusnak a világossága. De kellett egy Isten ember, aki bemerészkedett ebbe a barlangba, a szobába, a bérházi szobába. És ez Ruben pásztor volt. Még akkor nem tudom, még akkor nem volt pásztor. Még nem volt fölkel. Még nem is voltál, a Bigél férje voltál még, nem? Már a Bigél férje volt? Mennyi? 2000? 2019. Akkor már férje voltál. Na jó van, akkor már. 2019. De be kellett menni a pokol bugyraiba. Félelem nélkül. És a Ruben ilyen, hogy ő a szelíden bemegy akárhova, és kiszabadítja a foglyokat. Ő ilyen evangelista. Hogy szeretés bemegy oda, és ahova más nem merészkedik be. És tudjátok, hogy kell, ugyanúgy a vezendés. Van bőr a képén, és belép olyan helyre, ahol más nem lépne be. Igaz? Bemegy ő a kocsmába is, bemegy az utcára is, akármilyen mocskos valaki, meg alkoholista, az se érdekli őt. Az Ibolya is ilyen. Ő is elmegy. A fejébe veszi, elmegy az utolsó roma telepre is. Miért? Mert a szívükön ez van. Ez az igazság. És akiket Isten szeretete foglalkoztat, azok be fognak menni. Ilyen a Dániel is. Fogja, őt nem érdekli. Megy akárhova, az utcán. Nem szégyelik az Istennek az evangéliumát. Ott tartottam. Van, amikor kell gyógyszeres kezelés. Van, amikor a lelked meg kell, hogy nyugodjon, mert olyan háborgás van, olyan kényszerképzetek, olyan kémiai dolgok, hormonális dolgok is zajlanak, és van, akinek azt mondom én, hogy menjél el most orvoshoz. Kell orvosi segítség. Mert meg kell, hogy mentsünk ebbe az állapotba, hogy az öngyilkos szellem ne tudjon pusztítani. Mert hiába mondom, hogy ez meg ezt. Pásztor, én jól vagyok. Én jól vagyok szellemileg. Közben pedig a lelke romokba hán. Vagy ott van, elmebeli magaslatok vannak, és most kell, hogy nyugodjon, hogy tudjunk hozzánk nyúlni az ő lelkéhez. A Jézus nevében. Értitek? Tudja, hogy kiről van szó. Többekről is van szó.
És akkor az kell, hogy jobb az engedelmesség a véres áldozatnál. Kell, hogy engedelmeskedjél, mert az életedet akarják megmenteni. Volt olyan lányzót, akit mi vittünk be. És olyan volt, hogy elhagyta a gyógyszert, és jöttek vissza, tünetmentes volt évekig. És nem tudom hány év múlva visszajöttek bizonyos tünetek. És nem tudtuk, hogy mi van vele. Mi nem tudtuk, hogy skizofrén volt. És visszajöttek tünetek, és az történt, hogy már közveszélyes volt magára. És én mondtam, hogy akkor most vigyük be. És elkezdett. Egy kicsit meglegyintettem, csak egy picikét az arcát. Két házas pár volt, hogy lefogjuk. És a kórházban, amikor bevittük, akkor 2 injekciót nyomtak bele, és azt se nyugtatta le, mert démon volt benne. A démonokat nem tudod démonokat nem tudod lenyugtatni. De volt kémiai oldala is, és kellett hozzá orvosi segítség. Ezért kell, hogy ne legyőtek bolondok. Amikor meg kell műtetni valamit, ugyanúgy valaki rákos daganatos, és még a rák szellemével nem harcoltál meg, ha nincs megműtve a rákos daganat, akkor meg tudsz benne halni. Anyósomat így mentettük meg, mondtam neki, hogy hiába mondta azt, hogy de hát értsd meg, én imádkoztam, lement a puplé. Mondom, most meg kell műteni, nagyén, értsd meg kell műteni. És nagyon nehéz volt neki. Mert úgy látta, hogy a hite, hogy a csontjához hozzányúlnak. De így menekült meg, akkor még nem harcolta meg a rák szellemét. Értitek? Van, amikor attól függ, hogy milyen hit szinten állsz. Értitek? Fontos dolog, hogy kell, hogy legyen, ne legyetek bolondok. Van, aki, én hiszem, hogy Jézus meggyógyította ezt a daganatot, stb. Közben nincs hite, csak reménysége van. Csak én megvallom, hogy Jézus nevében nincs ott az a daganat. Közben ott van a daganat. Közben nincs hite rá, csak van egy reménysége. Nem baj, majd kiűzzük, semmi gond nincs. Tudja, ne, szabadulni fog. Mindjárt már tudja, már vártam ezt a pillanatot, tudja, hogy menni kell. Nem viccelek, én tudom, hogy menni fog. Tehát tudja, hogy egy démon. Ő is mondta, hogy van benne démon. Tehát az a lényeg, hogy ez a normális. Hogyha prédikáljuk Istennek az igét, megy ki. És azt olvashatjuk, hogy lássuk ezt, Márk 1:39, és utána befejezem. És azt mondja, hogy Márk 1:30, és prédikál vala azoknak a zsinagógájában, egy istentiszteleten Jézus, Galileában, és ördögöket űz vala, és jön hozzá egy bélpoklos kérvénőt, leborulván, hogyha mondanék, akarom, tisztulj meg. Tehát ördögöket is űzött. És azt olvashatjuk, hogy volt egyik zsinagógába bement, csak most nem olvasom el, most ezt már megint bement, és ott azt mondja, hogy írástudók, jó, azt mondja, erre mondanak a beszédet, eredj el, ördög, és kiment, igen. Jó. Amikor bement a zsinagógába, igen, Lukás 4:33. És a zsinagógába volt egy tisztántalan ördögtől megszállt ember, és nagy felhangon kiáltott, mondván, mi közöm hozzád, Názareti Jézus? Jöttél, hogy elveszíts minket? Ismerlek téged. Te vagy az Istennek a szentje. És Jézus mit csinált? Egy zsidó férfi volt. Megdorgálta őt Jézus, mondva, némulj meg, menj ki az emberből. És az ördög azt középre vetette, értitek, középre, és kiment belőle, és nem árthatott semmit. Értitek? Kiment belőle a démon. Kedveseim, nem baj, ha kicsit megnyilvánul benned. Nem baj, egy kicsit elesel, nem baj, egy kicsit büfögsz, nem baj, egy kicsit sikítozol, stb. Van, akiből különböző, van, aki semmit nem érez, csak vesz egy nagy levegőt, és kiment. Van, akinek semmi tünete nincsen. Csak menjen ki. Na, hogy kerültünk most már szabadító szolgálatnak a közepébe? Az a helyzet van, hogy most ennyikét tanítottam róla. Ez egy hosszú téma, de tudjátok, ha most érzed, hogy hány ingered van, miközben beszéltem, vagy valami ül a tarkódon, miközben beszéltem, vagy egy menekülés vágy van, hogy menjél ki az Isten tiszteletről. Ha az a menekülés vágy van, azonnal rohanj ki, az egy démon. Nem te akarsz kirohanni, hanem egy démon mondja, hogy menjél ki. Általában, aki jön be Isten tiszteletre, vagy nagyon jól érzi magát, vagy rögtön azt érzi, hogy ő neki menekülés vágya van. Azonnal menjek innen, valami kihajtja. Az azért van, mert démon van benned. Semmi baj nincs. Azt mondja Derek Prince,
amikor volt egy házi csoport, elhozta valaki a férjét, és a férjem azt mondja, a feleség mondja, pásztor, itt van valaki, démon van a férjemben. Jött, végig, fogta a félúton, azt mondja, hogy az van bennem, hogy menjek haza. Mondja Derek neki. Dönthetsz róla, te hazamensz, és a démon megy veled. Vagy dönthetsz róla, hogy maradsz, és a démon megy. Döntöttem. Hogy döntöttél? Maradok, a démon megy. Ez a kettő van. Döntéseket kell hozni. Ez is egy döntés. Amen. Ha ott van benned, ott csücsül, semmi gond nincs, a disznókat kidobjuk a szalomból. Miket kell hozzá csinálni? Hát most az a baj, most belekezdtem egy nagy tanításba, de az kell pár dolog. Az egyik, hogy fogadd el Jézus megváltódnak. Ez az első. Úrrá tedd az életed fölött. Ez a másik fontos dolog. Nem csak elég elfogadni, hogy ő a megváltóm, hanem Úrnak fogadom el, hogy én alárendelem az én életemet Jézus Krisztusnak. Ez a másik fontos dolog. A harmadik, kell jönni gyülekezetbe, már itt vagy. Jó? Kell, hogy egy pásztor, akit elfogadsz pásztornak, imádkozzon érted. És gyere szellemi védelem és tekintély alá is. Ne csak egy kóborló, lézengődő keresztény legyél, csak akkor gyere, ha baj van. Mert akkor csiki-csuki játék van. Kimegy a démon, visszajön, és még hétszert a gonoszabb az állapotod. Emlékeztek, mit mondott a Gyula? Egyáltalán, hogy túlélte a krekket, meg a többit. Meg a csillámot, meg a többit. És szabadult. Ugyanez van, most többetekkel. Jó, ami a lényeg, utána pedig imádkozunk érted, el kell hagynod bűnöket, döntened kell, hogy ezt megutáljad. Van, amiből ki kell jönni, van, amit még most nem látsz, nem baj, meg fogod látni. A tanítások jönnek, a kijelentés jön, a Szent Szellem fog hozzád szólni. És van, amitől nem is fogunk imádkozni, automatikusan megszabadulsz. Mész hazafele az úton, és már azt érzed, tudok levegőt venni. Rá se tettem a kezemet, de már tudsz levegőt venni. Ámen, most pedig imádkozunk. Mondjátok, Úr Jézus Krisztus, köszönöm neked, hogy azért jöttél, hogy megkeresd és megtartsd, ami elveszett. És köszönöm, hogy azért jöttél, hogy a foglyoknak szabadulás, a megkötözötteknek megoldást hirdes. És Jézus nevében itt vagyok most, és köszönöm, Uram, hogy elfogadhatlak téged, az én megváltómnak, az én Uramnak, és az én királyomnak. És szakítok a régi bűneimmel, a régi életemmel, és a függetlenséggel. És jövök függésbe. Tőled, Uram, alárendelem az életemet, és nem leszek mászkáló keresztjén, nem leszek önfejű és pletykás a Jézus nevében, hanem köszönöm, Uram, hogy akit a Fiú megszabadít, az valósággal szabad. A testemet is, a lelkemet is, a szívemet is, az életemet is a te országod alá helyezem. Te vagy az én szabadítom, az én gyógyítom, és megszakítok minden kapcsolatot sátánnal, a Jézus nevében, és az okkultizmussal, a jóslással, a cigányátkokkal, a félelemmel, a hazugsággal, a hitetlenséggel, az Úr Jézus Krisztus nevében. Embert nem érintesz, elengeded az életemet az Úr Jézus nevében. Szakítok a tébolyjal, a depresszióval, a Jézus Krisztus nevében, és a parázassággal is, a tisztátalansággal, a Jézus hatalmas nevében. És köszönöm neked, Uram, hogy az én testem, a te templomod, és aki megrontja az Isten templomát, megrontja az Isten, mert Isten temploma szent, ez vagyok én, a Jézus Krisztus nevében. Szakítok a cigarettával, a kábítószerrel, szakítok a játékfüggőséggel, a Jézus nevében. Rabla Pásseklába, az Úr Jézus Krisztus hatalmas nevében. És mondom minden daganatnak, így van, Jézus nevében, minden rossz indulatú sejtnek az én testemből elhagyod az én testemet, az Úr Jézus Krisztus nevében. Ámen.
Uram, a te nevedben, a Jézus Krisztus nevében kijelentem, hogy halál hol a fullánkod, pokol hol a te diadalmad. Minden daganatos áttétes, meldaganat, petefészekrák, végdéldaganat, szívbillentyű, így van, labradzsanamoglájszá, rosszinduló agydaganat, így van, vesedaganat, májciszta, veseciszta, reblekosanamoglá, a hasadba levő, a tüdődbe levő, bárhol vannak áttétek a Jézus Krisztus nevében. Szólok most minden áttétnek. Így van, a Jézus Krisztus nevében szólok, így van, a kinövéseknek is, így van, a jóindulatú daganatoknak is, a polipoknak is, hogy visszahúzódsz most, a Jézus neve, ciszták is, így van, a Jézus Krisztus nevében, mert akit a fiú megszabadít, az valóság, az szabad. Szólok minden tisztátalan démonnak, a Jézus nevében, cigány rontásoknak, átkoknak, emberi átkoknak, az ember nem érintesz, elengeded most az Úr Jézus Krisztusnak a nevében. És felszabadítom őket, Uram, így van, a félelemtől is, így van, az álmatlanságtól, az étvágytalanságtól is, minden zavartól is, így van, az Úr Jézus nevében. A félelmektől is, szólok neked is félelem, szólok neked, így van, ne oda néz, ide nézzetek, gyermekeim. Jánok, lányok, ide figyelj, ne oda nézz, ide nézzél, előre. Ó, Lord, a kanam masanna maglájde berlasz. Uram, most a Jézus Krisztus nem így veszek hatalmat és erőt. A gyermekek élete fölött is, a fiak fölött is, így van, labrakál, a családotok fölött is, így van, a testetek fölött is, a jövőtök fölött is, és megáldalak benneteket, így van. Reblekocsanam, a csípőtök fölött, így van, és megáldom, így van. Szólok most a depresszió szellemének is, így van, a Jézus nevében, szólok az álmatlanságoknak is, az epileptikus démonoknak is, Jézus Krisztus nem, embert nem érintesz, így van, te is alkohol, így van, drogfüggőség, a drog szellemének is szólok most, az Úr Jézus Krisztus nevében, embert nem érintesz, így van, a gyulladásoknak is, vírusoknak is, ember nem, a viszérnek is, így van, rablakássan, hogy visszahúzód, szívizomgyulladás, szívbillentyű zavarok, Jézus Krisztus nevében, labraklán, tüdőfibrózis is, így van, térficam is, így van, megáldom az unokáidat is, Jézus, a gyermekeidet is, a családodat is, és visszatértek az Úrhoz, így van, most az Úr Jézus Krisztus nevében, megáldom a te csontjaidat, hogy legyen békesség a te csontjaidba, és egészség a te egész testedbe. Így van, szólok neked is, láz, elhagyod az unokákat is, a gyermekeket is, így van, elengeded a testüket is, a lelküket is, így van, és minden vírus, baktérium, bacillus, a Jézusnál azt mondom, hogy állj, és nem mész tovább, nem mész a családba sem, nem fog senki sem megbetegedni, így van, a Jézus nevében, Uram. És imádkozom értük, így van, reblekásánamaklás, akit a fiú megszabadít, az valóság, az szabad. A generációs átkokból is. A Jézus Krisztus nevében, labarassonusz, az Úr Jézus hatalmas dicsőséges nevére. Köszönöm ezt neked, Atyám. Ámen. Ámen. Tapsoljuk meg az Urat. Keresd fel gyülekezetünket! Címünk Miskolc-Nagyvárdi utca 6. Telefonszámunk 0670 600 5577. E-mail címünk onlinekukac.újszövetség.hu.